olyan fajta vagyok, aki egy viszonylag szűk területre fókuszál, és ott próbál inkább kicsit mélyebben belemenni a dolgokba. Alapvetően minden érdekelt, de aztán valahogy a biológia meg az élettudományok azok fogtak meg talán mégis leginkább. Én azt gondoltam akkor, hogy hát, ha valaki orvostudományokkal akar foglalkozni, és mondjuk ilyen területen akar kutatni, akkor nyilván az orvosi egyetemre kell menni. Kezdettől fogva, ahogy ide jártam, én már eléggé tudtam, hogy kutató akarok lenni, és elkezdtem TDK-zni itt a Ádám Veronika professzorasszony intézetébe. A professzorasszony nagyon nagyvonalú volt velünk, szinaptoszómákon kezdtünk méregetni, és miután ez volt a preparátum, amin ott sokan dolgoztak a laborban, a professzorasszony teljesen szabad kezet adott nekünk, tehát mi igazából ottan játszogattunk, és tényleg bele tudtunk kóstolni a kutatásnak az izgalmába. Véget ért az egyetem, és akkor én külföldre mentem. New York-i Rockefeller Egyetemen végeztem el a PhD-mat. Az az 5 év volt, ami ténylegesen orvosból kutatóvá formált engem. Ion csatornákkal kezdtem el foglalkozni. Ingerképződés, ingerületvezetés az idegsejtekben. A sóvíz transport, ez mind elengedhetetlenek ezek az ion csatornák. Olyan vizsgálati módszerek vannak, ahol egyetlen molekula szintjén lehet ezeknek a csatornáknak a mozgásait vizsgálni. Ez annyira megkapott engem, hogy ez milyen fantasztikus dolog, hogy akkor úgy döntöttem, hogy ez lesz az irány. Igazából sosem merült föl bennem, hogy ne jöjjek haza. Én végig megtartottam a kapcsolatot a Ádám Veronika professzorasszonnyal, és hát ő nagyon mondta, hogy ő vár engem vissza. Itt különböző sejtvonalakat növesztünk, amelyekben ion csatorna fehérjéket fejezünk ki. Ennek a kutatásnak azért van egy jelentős műszerigénye, és amikor visszajöttem, akkor biztosította nekem az anyagiakat ahhoz, hogy fel tudjak szerelni egy ilyen mérőállomást. Így indult el a dolog 2000-ben. Az működik, hát akkor végül is a metódus az működik. Először egy egyszemélyes kutatócsoport volt, aki én voltam. 2008-ban nyertem el az első olyan nagyobb pályázatot, ami már lehetővé tette azt, hogy fizetni tudjak egy embert. 6-an vagyunk, és azt gondolom, hogy nekem ez nagyjából így jó is. Ugye hazatértem, és nagyon jó körülmények között kezdtettem el a munkát, amíg azóta csak jobbak lettek, és alapvetően elégedett vagyok. Ez egy hajó, amiben evezünk, és úgy érzem, hogy egy kivételes, egy kifejezetten kivételes helyzetben vagyunk itt.